Sziasztok, János vagyok, és szeretném bemutatni a legújabb szerzeményemet, a Polar Grit X Pro-t. Ugye nagyon régóta használom, több mint két éve használom a Polar Grit X-et. Novemberben megjelent, azt hiszem körülbelül novemberben megjelent a Grit X Pro. Azóta ugye volt egy frissítés a Grit X-hez, ami szinte teljesen egyenértékűvé tette a Polar Grit X Pro-val. Mégis van egy-két újdonság, ami miatt érdemes megvásárolni ezt az újabb kiadást, és én is ez miatt vásároltam meg. Hogyha a dobozát megnézitek, akkor tulajdonképpen kisebb lett, de egy kicsit dundibb, tehát egy kicsit szélesebb lett. Hátul, a hátsó résznél sok mindent nem olvashatunk, sőt, szinte kevesebbet, mint az előző verziónál, pedig a tudása ugyanaz. Kibontjuk, és akkor megnézzük azt, hogy mennyiben tér el a Grit X-től, és hogy egyáltalán érdemes-e megvásárolni a Grit X Pro-t. Tehát aki még ugye Grit X-et használ, lecserélje, vagy ugye érdemes-e beruházni ebbe a Grit X Pro-ba, mint új óra vásárlás. És akkor most nézzük a Polar Grit X Pro kicsomagolását. Tulajdonképpen a dobozon láthatjuk, mint ahogy említettem, hogy teljesen más a kinézete. Hátulján láthatjuk a különböző feliratokat, de ennek nincs érdekessége, mert ugye ez egy továbbfejlesztett verzió, tehát az, hogy most itt pontosan mit sorolnak föl, kevesebbet, mint a Polar Grit X-en, ez nem igaz, mert ugye ez többet tud. Az alján lehet látni itt, hogy mit tartalmaz, ugye ugyanúgy, mint a másiknál, ugye megint szintén Coral Black szín, és hogy ML-es méretű. Egyéb információt nem látunk, a másikat vére is toljuk. Tulajdonképpen itt van egy leragasztó itt, ezt tudjuk föl szedni, és akkor válik elérhetővé a doboz. Egy nagyon szép dobozról van szó, de kicsit máshogyan néz ki, mint az elődje. Fölnyitjuk a tetejét, akkor láthatunk itt egy kis használati útmutatót, amiben benne vannak a instrukciók különböző nyelveken. De ez sem annyira érdekes, igazából az óra így csücsül benne, így néz ki, és akkor elvileg van még egy USB-s töltőnk, ami érdekesség lehet. Akkor a szíjat kibontjuk, ezt visszacsukjuk, ezt visszateszem, bocsánat, nem is így, hanem így. Talán ez egy újrahasznosított dobozból van, én úgy érzem, hogyha egy kicsit előrébb lépett a Polar. Az óra pedig így néz ki, a szíja ugyanaz, mint az előzőnél. Itt a lünettán lehet ugye látni a bejelöléseket, a gombok is szinte ugyanazok. Itt talán egy kicsit másabb a gomb, de majd ezt majd mindjárt megnézzük, és akkor be is kapcsoljuk. Ha ezt hosszan nyomom, akkor rezgéssel adta tudtomra, hogy bekapcsoltam, legalábbis de most már bekapcsolódott, igen. És ugye akkor a nyelvet be kell állítani. Elvileg van rajta magyar, de a frissítés után mindenféleképpen lesz rajta magyar. Mert ugye ez még a English, bocsánat, ezt állítjuk be.
telefonról, vagy nem is komputerről, ugye onnan állítsuk be, és akkor mindjárt csatlakoztatom is a számítógéphez. Teljesen úgy ez a töltő, mint a GRITX-nél. Ugye van egy piros jelölés, azt a piros jelöléshez kell tenni, úgy csatlakozik, és akkor a telefon, vagy a számítógép USB-be kell csatlakoztatni. És akkor mindjárt, hogyha igen, elindítom a Polar Flow Sync programot. És akkor már szinkronizál is. Első körben ugye be fog jönni a beállítás, de itt már ugye nekem van egy bejelentkezésem, vagy egy órám, ugye, és akkor itt már lehet látni majd azt, hogy ugye föl is veszem a képernyőt. Jó, tehát itt ugye lehet látni a Polar GRITX Pro-t, eszköz nyelve. Itt be tudjuk állítani azt, hogy milyen nyelven. Mindjárt mutatom. Picit arrébb húzzuk, így hogy ezért lehessen látni, vagy ez annyira nem is fontos. Tabletet csinálunk a számítógépből, és akkor így fogjátok látni, hogy mi történik. Tehát jó, tehát ugye itt lehet látni ugye maga az órának a regisztrációját, vagy a számát. Következő, bocsánat, visszamegyünk, itt megnézzük azt, hogy van-e magyar nyelv. Egyelőre itt nem találok magyar nyelvet. Igen. Itt az alapvető beállításokat benne hagyom, amik ugye bent voltak, és akkor most kezd el szinkronizálni, és ugye maga az óra is most kezd szinkronizálni. Bekapcsolom, hogy jobban lehessen látni. Közben ott megy a GRITX-nek a rövid filmje. Van rajta egy üvegvédő fólia, azt lehet, hogy le is veszem, az annyira nem szükséges már. És maga a szinkronizációt láthatjuk, hogy megy végbe. Közben ezt megpróbálom arrébb húzni, lecsukni, új munkamenet, és akkor
flowpolar.com, és akkor megnézzük itt mindjárt, hogy mit láthatunk. Termékek, és itt elvileg két Polar Grid X van, ugye? Itt a Pro, és akkor mutatja, hogy új firmware frissítés el is érhető. Tehát, hogy ez beszinkronizálja, akkor ezt meg is tudom csinálni. Nem is tudom, hogy hova tegyem. Lehessen látni. Tehát itt van két Polar Grid X, és hogyha eladásra kerül sor, akkor mindig, ezt ne felejtsétek el, hogy itt ezt tulajdonképpen meg kell nyomni egy eltávolítás is, akkor lehet, utána lehet eladni magát a készüléket, mert addig ide fogja szinkronizálni. 2020. 11.23-án regisztráltam. Hát tulajdonképpen 2 évet használtam, ha lehet azt mondani. Majdnem. És most megjelent ez a Polar Grid X Pro. És akkor erre váltottam le. És mindjárt megvárjuk, hogy beszinkronizáljon. És akkor most megnézzük a Polar Grid X Pro-t és a Polar Grid X-et. Tegnap este föltöltöttem mind a kettőt 100%-ra, és akkor most megnézzük, hogy mennyiről indulunk. Az egyikhez hozzápárosítottam a SafePoint-ot, a Polar H10-est, a másik pedig ledes pulzusmérés, és akkor ezt összehasonlítjuk, hogy a ledes pulzusmérés és a SafePoint-os pulzusmérés mennyire fog eltérni a 2 óránál. Csak most nézzük meg azt, hogy mire van beállítva a 2 óra, milyen GPS-re van állítva. Tehát most mind a kettőt meg tudom mutatni, hogy 97%, ez most ez 98%. Érdekes, hogy ez az újabb óra, és ez jobban bírja, mindegy. Nem is az a lényeg, hanem elindítom ugye magát az edzés indítása. Most be van írva egy edzés, de mindegy. És akkor így kiír most 32 órát, és mindjárt lehet látni, hogy kékre változik, és akkor hozzápárosítja a kék izét, a kék dolgot, akkor ugye SafePoint van, és a másiknál mindjárt lehet látni, hogy itt is elindítom a dolgot, itt pedig 33 órát ír ki. Rárakjuk futásra, igen, és 33 órát ír ki, és akkor mind a kettőt elindítom. Amúgy itt a 2 pulzust lehet látni, egyik 67, másik 75-öt ír ki, tehát a ledes pulzusmérő 68, 70, 71, 72, ez most találja meg körülbelül 73, másik 81, 75, 76, tehát egy kicsit késleltetve jelenik meg. Megvan 10 km. Ez pont 1 óra lett, 59 perc, és akkor mind a kettőt megállítjuk. Az egyik itt a 950 előtt állt meg, tehát 10,15 km, ez 10,08. És akkor nézzük az átlagpulzust, 151, ez pedig pulzusmérő pánta 160. 174 volt a maximum, 175 volt a maximum. Ugye most egy kicsit belefutottam. Itt az energiatermelés ugye
azt mondja, hogy 76%-ban volt szénhidrátból, 21% zsírból. Itt egy kicsit más, itt 70% szénhidrát és 28% zsír. 53-as running index, 552-es perc per kilométer, itt 549, itt 49-es running index. Oké. A wattokat nézzük meg, 325 watt, 326 watt, így lehet látni, oké. És akkor nézzünk még egy lépésfrekvenciát, 85, 84, 93, 90 az elég jó. És akkor a magasság az nagyon fontos, ugye 175 volt a legmagasabb, 130, és 53 volt a pozitív szintemelkedés, a másiknál pedig 53. Süllyedés 50, itt pedig 93. Oké. Jó, még egyszer így az elejét megmutatom, hogy a kettő együtt. Oké. Tehát így néz ki, 59, pont 59 perc, 10-15, 10-08. És akkor a másik a pulzus, még egyszer, 151, 174, 160, 175. Tehát az alsó, az pulzusmérő pánttal lett mérve. És akkor a pulzuszónák, itt lehet látni melyikbe, mennyi időt töltöttem. Ez a szénhidrát, hogy melyik tartományban mennyit töltöttem, tehát mennyi zsírból, mennyi szénhidrátból. És akkor még egyszer a perc per kilométer. Jó, és akkor még egy dolgot szeretnék mondani, ami viszont fontos, mindjárt le is fényképezzük, hogy ugye 58-57%-nál indultam el. Vagy 98 és 97, és akkor most, hogyha megnézzük, 94, 93. Tehát az alsó, még egyszer, most lehet látni, az alsó többet bírt. Tehát az új óra, ugye lehet, hogy a pulzusmérő pánt miatt, de igazából pont ami többet bírt, ahhoz volt hozzácsatolva a pulzusmérő pánt, tehát azon ment a Bluetooth. Úgyhogy érdekes. Itt a nagy kevélyen, most értem fel a Great X Pro-val, a Erzsébet kilátó, ott pedig Békás megye, Omszki tavak, Bányatavak, és akkor 50 perc alatt értem fel, ilyen befókuszál, engem sem remélem. Ez a watt, szintemelkedés, süllyedés. Most azt mondja, hogy 522 méteren vagyok, de az 535 méter, 422-t jöttem pozitív szintemelkedésbe. 165 az átlag, 129 az átlag, 169 az izé. ...5,64, elvileg pont 6 km, de ez változhat. Vagy hát nem változhat, hülyeséget mondok. Na, megfogyva bár a törvelem. Azt mondja, hogy 1 óra 44 perc, mindkét órával, 100%-on indultam el, és akkor és azt nézzük meg, hogy mennyit fogyott az akkumulátor. Most ilyenkor bemutatja, hogy mennyi a napi aktivitás. És akkor ez 90,
98%-on van, nem tudom, lehet látni? Igen, ez pedig 93%, nem tudom mennyire, bocsánat, mennyire lehet látni, lehet látni? Oké. És akkor még a H10-es pulzusmérő pánttal is mentem. Azt is leállítom. És akkor nézzük meg azt, hogy mik az adatok. Na, leveszem a fotóórát, és akkor lehet látni. Amúgy körülbelül jobban esett, mint gondoltam. Azt hittem, hogy rosszabb lesz, de jó volt. Na, tehát itt a 2 óra. Nem tudom, mennyire lehet látni. Semennyire. Sajnos. Jó, 40, 11, 44 a kilométer. Várjál, úgy állítom, hogy lehessen látni. Hát ezt nem nagyon lehet látni. Jó, mindegy, akkor otthon, akkor kielemezzük az adatokat, hogy pontosan mennyit mentünk. Az a lényeg, hogy 11, itt 4 méter eltérés van, tehát az tényleg semmi, vagy hát 40 méter eltérés van. A pulzusban viszont, ugye mind a kettőt ledes pulzusméréssel csináltam, egyik a 146, a Polar Grit-X Pro átlag, a Polar Grit-X az 151. Itt 187 volt a legmagasabb, itt 182 volt a legmagasabb pulzus. És akkor az egyiknél a Running Index 47, a Polar Grit-X-nél, a Grit-X Pro-nál pedig 58, ez elég nagy eltérés. Tempóban 9-10 a Grit-X Pro, 9-10 a Grit-X, de ebbe volt megállás és fönt fényképezés. És azt mondja, hogy a cadence a Grit-X-nél volt 79, a Grit-X Pro-nál 80. Tehát a magasság itt 5.15 a Grit-X-nél, az emelkedés, pozitív szintemelkedés, a Grit-X Pro-nál 4.27, tehát a Grit-X Pro mérte pontosabban. Hát körülbelül ennyi. Sziasztok! 2022. május 2-a van. A tesztidőszak végén szeretném elmondani a tapasztalataimat a Polar Grit-X Pro-val kapcsolatban. Az első és legfontosabb kérdés, hogy érdemes megvenni ezt az órát, ennyi pénzért, 179.000 forintért árulják a forgalmazók. Én azt mondom, hogy igen, egy nagyon jól kiforrott ugye, Polar rendszert kapunk, és a Polar Grit-X Pro pedig egy multisport és terepfutó óra, ami tartalmaz navigációs részt is, nem teljes térképszoftverrel, ami nem is baj. Ha viszont az a kérdés, hogy a Polar Grit-X-et érdemes lecserélni Polar Grit-X Pro-ra, akkor azt mondom, hogy nem. Miért? Azért, mert a Polar Grit-X-nek a frissítésével, ami ugye még előző hónapban érkezett ki, annyira nagy frissítést raktak rá a Polar Grit-X-re, olyan sokat frissítettek, hogy egyszerűen Polar Grit-X Pro és a Grit-X között sem szoftveresen, sem hardveresen, tehát fizikálisan nincs változás. Na most ezt miben nyilvánul meg? Vannak tesztek, ugye az órán belül a Polar Grit-X Pro-nál is, ott 4 teszt van, a Polar Grit-X-nél 2 teszt van. Itt az orthostatic és a leg teszt, ugye az, ami pluszban van, itt van ugyanúgy running test és fitness test. Az óra megjelenésénél, amikor telefutást csinálunk, akkor ott tulajdonképpen a grafikus nézet, hogy milyen szintemelkedést csinálunk, az jelenik meg még pluszban. Az iránytű jelenik még pluszban, egy kicsit más főképernyővel, tehát a főképernyőn is rátehetjük ezt a dolgot. Azon kívül sajnos azt tudom mondani, hogy még volt olyan tesztfutás, amikor a Polar Grit-X Pro többet fogyasztott
akkumulátor üzemidőben, mint a Polar GridX, pedig ez 2 éve megvan. Úgyhogy a tapasztalataim azok, hogy mind a 2 óra tulajdonképpen hardveresen ugyanúgy néz ki, tehát nagy változás nem történt a hardveres előlépésben. Ugye annyi, hogy a lőnettán vannak ilyen jelölések, ugye az iránytűnek a jelölései, de azt meg megint nem nagyon értem, hogy ezt miért kell rárakni, mert ugye az iránytűnek van önmagában ugye bejelölése, és akkor lehet látni, hogy merre megyünk. Tehát ezt annyira nem értem, bár lehet, hogy van egy olyan funkció, amit esetleg még nem tapasztaltam ki. A töltés ugye ugyanaz, ugye most a napokban jelentették be ugye a Pacert, a Polar Pacert, ott már ugye teljesen más jellegű töltési lehetőség van. Itt kell tenni, ugyanaz a töltőt kapjuk meg, ugyanúgy töltjük. Mondom, akkumulátoridőben én azt mondom, hogy a Polar GridX néha jobban szerepelt, gyorsabban töltött. Ez, hogy miért van, azt nem tudom. Akkumulátor kapacitásban sem léptek előre, tehát hardveresen semmilyen előlépés nem történt. A képernyő kijelző fényereje sem javult, tehát nem tudok olyan jellegű dolgot mondani, amiért mindenféleképpen érdemes lenne leserélni a Polar GridX-re, Polar GridX Pro-ra. Ameddig tudom, ezt használom, mert nem nagyon nagy az árkülönbség és nagyon nagy az árrés ahhoz, hogy lecseréljem az órát, és a Polar GridX-t azt meg ugye nem lehet olyan nagyon jó árban eladni már. Úgyhogy én azt javaslom mindenkinek, hogy nézze jól körül. A Polar GridX Pro-nak a tulajdonságát ugye a tesztekben elmondtam. Ha tetszett a videóm és ez a teszt, akkor nyomjatok egy lájkot, építő jellegű kritikákat, kommenteket természetesen írjatok nyugodtan. Elfogadom szívesen és válaszolok is rá. Ha esetleg valakinek van valami tapasztalata, vagy eltér attól, amit én elmondtam, az előfordulhat, hiszen ugye mindenki máshogyan használja az órát. Ennyit szerettem volna mondani. Sziasztok!